Akár vidám kis úttörődal is lehetne, ha egy határral éjszakabbra járnánk, de nem az ez a dolmenek dala, ugyanis bármilyen meglepő is, Koreában is vannak dolmenek, nem csak a ködös kelta vidékeken. Méghozzá nem is akármennyi, a dalocskában is arról énekelnek, hogy Koreában a dolmenek nagyon sokan vannak, a világ kőasztalainak majdnem a fele a félszigeten található. A dolmeneket egyébként nagyjából az időszámításunk előtti 7.-3. században emelték, ami itt a késői neolitikumból a bronzkorba való átmenetet jelenti. A hagyományos történetírás ezt az időszakot a Gojoseon dinasztia uralmával azonosítja, de azért úgy tűnik, a helyi törzsfők ekkor még nagyobb szerepet kaptak az életben. Most az Osangri dolmen mezőn járunk, valószínűleg egykor fontos törzsi központ lehetett itt. Ez pedig már Korea legnagyobb dolmene, a Bugunri. A tetején levő kő 7x2,5x5 méteres. Bár korán sem olyan misztikus jelenség, mint a Stonehenge, azért el kell ismerni. Fából és kőből készült szerszámokkal kibányászni, majd zsinegekkel és emberi erővel elvontatni nem lehetett egyszerű feladat. Azt jelentette, akik itt éltek, nagy tisztelettel övezték királyuk emlékét. A dolmenek ugyanis síremlékek, ahol az ősöknek áldoztak egykor. És hogy ezt honnan tudjuk? Onnan, hogy ez a szokás a világ más vidékeivel ellentétben Koreában máig él, nem is akárhogy. Ünnepi menet vonul végig Szöul fő utcáján, mellette még a forgalom is félreáll. A menetben felvonulnak a hivatalnokok, katonák, vörösben a királyi udvarnokok, megjelenik egy herceg és maga a király is. 2015 tavaszát írjuk ugyan, de a menet pontosan olyan, amilyen 200 évvel ezelőtt a Joseon dinasztia idejében volt. A korabeli krónikák aprólékosan leírták a királyi díszmenetet, minden egyes kis részletét, a ruhákat, a díszeket, a királyi zenekar hangszereit. A menet a királyi palotától indul, és célja a Jongmyo szentély. Egykor a két épület között közvetlen átjárás volt, aztán a japán gyarmatosítók átvágták ezt egy főúttal, a lelkek útját akarták így átvágni. A Jongmyo szentély ugyanis nem akármilyen szent hely, itt a királyi ősök szellemei nyugszanak. A szentély felépítése még a palotáinál is fontosabb volt, hiszen az elhunyt ősök segítsége nélkül a királyság boldogsága elképzelhetetlen. Egy évvel azelőtt készült így tehát el a szentély, mint a palota. A hatalmas előtér mögött pedig ott van Ázsia legnagyobb fából készült épülete. Egy átlagos napon békés, nyugalmas hely, de most egyáltalán nem átlagos nap van. Most áldoznak a királyi ősök szellemeinek, hogy azok a következő évben is segítsék Koreát. Az előimádkozó kántálása a királyi áldozat kezdetét jelzi. A Jongmyo Daeje, az ősök ritusa immár jó fél évezrede ugyanúgy zajlik. Története azonban még régebbre nyúlik, kínai konfuciánus ritusokra megy vissza, bár Kínában magában ezek a szokások már rég nem élnek. A szöveg viszont kínaiul hangzik el, igaz a kínai jeleket a koreai kiejtés szerint olvassák fel. A dolog majdnem tökéletesen ugyanúgy zajlik, mint 500 éve. Majdnem. A veretes kínai szöveget ugyanis manapság már szinte senki sem érti, így az előimádkozó szavait modern koreai nyelvre fordítják. A szentélyben folyó tevékenységet pedig hatalmas kivetítőkön követheti a közönség. Ettől eltekintve minden az ősi ritus szerint folyik. A zenét például maga Sejong király írta még a 15. században, megelégelte azt, hogy a koreai királyi ősök tiszteletére bemutatott szertartásokon kínai zenét játszanak. A Jongmyo Jeryeak, a rituális zene ma a világ szellemi örökségének része, ahogy az azt kísérő tánc is. Öt évtized maradt mindössze ki, a japán gyarmatosítók tudatosan próbálták kiirtani a koreai hagyományokat, letiltották a Jongmyo rituálét is.
A királyi család kérte aztán, hogy újítsák fel 1969-ben. Ők most is jelen vannak, furcsa módon ők azok, akik nem hagyományos csoszonkori viseletet hordanak, hanem fekete öltönyt fehér baseball sapkával. De mi is történik valójában a szentélyben? Az áldozók először az asztalhoz szólítják a szellemeket, leveszik az ételeket tartalmazó részint állatalakú edények fedelét, és az asztalon található finomságokat, részint nyers, részint főtételt, zöldségfélét, húsokat, édességeket felajánlják a szellemeknek. Aztán háromszor egymás után bort, pontosabban rizsből készült alkoholos italt ajánlanak. A szertartást 1969 óta ugyanaz az ember vezeti. Az hagyjunk hamaran, szárami csukman. Honnan lódruk át? Hon begyinek rá, honga begyin, de honnan hanulloga. Szárami jongonan hanulloga, jó. Kram hícsere odroga. Már jogi daramáda da hícsere csorjanan bangbobi, ma csúcsagaran de dikku, hajagaran de dikku, hungjagaran de dikku, ma tátharudjó. Kicsiben Urinára Yugyo munakonénan, csambuga mezagal handan mari. Tánczuge mutjó. Hícsel tánczuge mutunika, kicsibegen tánczuge dirgandan mari. Most 83 éves és igyekszik még ameddig lehet szolgálni a királyok szellemeit. Részletesen bemutatja, milyen külön erre a célra készített speciális edényekkel végzik a ritusokat, és hogyan kell a szokásoknak megfelelően tölteni a bort. Európában jó 1700 évvel ezelőtt a késői Római Birodalomban mutattak be utoljára áldozatot a császári hősöknek. Itt Koreában ez máig szokás. A legmeglepőbb azonban az, hogy az áldozat bemutatás módja, az áldozatul fölajánlott ételek, italok mennyire hasonlítanak arra, ami a mi vidékünkön is 1700 évvel ezelőtt szokásban volt. A szertartás végző hivatalnokok, ma már persze inkább önkéntes hagyományőrzők elvégezték dolgukat és elvonulnak. A szertartás véget ért. De az ősökről továbbra is megemlékeznek, nem csak a királyi családban, hanem mindenütt, mindenki a sajátjáról. Még azok a koreaiak is, többségükben, akik keresztény egyházak hívei, pedig a többség buddhista. Hogy mennyire, hogyan, hamarosan megtudjuk. Koreai sorozatok rajongói bizonyára felismerték a részletet, a Silla királyság égkövét látják. A film Tokmán a későbbi Szondok királynő kalandos életét mutatja be. A Krisztus utáni 7. században játszódik, Európát ilyenkor éppen a népvándorlás hullámai öntötték el. Koreában három királyság versengett a félsziget feletti hatalomért, de közülük pontosan ebben az időszakban, miután legnagyobb riválisát, Pekcsét is legyőzte, a Silla állam kerekedett felül. Ez lett Korea középkori történelmének egyik legfényesebb időszaka. Silla királyság égköve történetének 99%-a fikció. Szondok királynőről valójában sokkal többet, mint hogy élt, nem tudunk. A Silla királyság viszont valójában létezett, és nincs erre jobb bizonyíték, mint az a templom, ahol most állunk. A Bulguksa templomot a 8. században a Silla királyság idején kezdték el építeni. És ez a pagoda például pont ebből az időszakból származik. A templom nevének jelentése Buddha országának temploma. Nem messze fekszik a mai Gyeongju-tól, az ország akkori fővárosától, amelyet akkor, aki nézte a sorozatot, emlékezhet rá, Sorabolnak hívtak. De ahogy illik egy koreai buddhista templomhoz, a hegyekben helyezkedik el. Először, mint Koreában minden templomnál, itt is egy nagy kapun kell belépnünk, amelyet haragos szellemek őriznek. Természetesen, mint jó buddhisták, ezek a mérges kinézetű lények sem pusztítanak el, de aki rossz szándékkal lépne be a templom kapuján, azt a hit szerint visszarettentik. A templom belsejében pedig, hogy egyre magasabbra jutunk a hegyoldalon, úgy jutunk egyre magasabbra a megvilágosodás útján is. A színeknek, formáknak meghatározott jelentőségük van. Minden szín szimbolizál egy-egy égtájat, egy tulajdonságot. A templom komplexum központjában álló kőpagodákat még maga a nagy királynő főminisztere építette a királynő őseinek tiszteletére. Azóta állnak itt változatlanul. Akárcsak a faépületek kő alapzatai.
A faépítmények, a templomok természetesen újabbak, mint Korea legtöbb palotáját és templomát a 16. század végén a japánok lerombolták, csak a 17. század elején építették újjá. A fő csarnok az oktatást szolgálta, de a zen mesterekre jellemzően talányos a neve, nincs lecke. Arra utal, akármennyit is tanulmányozhatod a szent szövegeket, de megérteni a végső igazságot úgysem ebből fogod. Korea lakosságának többsége ma is Buddha tanait követi. Bár 26 különböző szektára tagozódik a hívők közössége, a legnagyobb részt a Dzogje rend adja. A hívek jó 85%-a őket követi. Ellentétben a thai vagy sri lankai buddhistákkal a koreaiak nagyobb része a zen buddhizmus követője. A buddhizmusnak ez az irányzata mindenki számára lehetségesnek tartja, mondjuk így, az üdvözülést. Mindenkiből lehet buddha, ha szellemileg felkészül rá és megvilágosodik. Ehhez persze nem árt szerzetesi közösségben élnie és tanulnia, lehetőleg a világtól elzárt helyen. A templomok közül itt sok hegyekbe eldugott helyekre épült, köztük az egyik legfontosabb a Heinsa. A félsziget kellős közepén járunk, magas hegyek között egy kis folyó által vágott szurdokban. Még ma is másfél óra ide eljutni a legközelebbi nagyvárosból, pedig az út egy részét már autópályán tettük meg. Itt is a főkapun lépünk be az őrző szellemek között, ahol azonnal meghalljuk a dobok hangját. A dobok mellett felirat is hirdeti, a céljuk, hogy minden ember és állat figyeljen fel a szavukra és világosodjék meg. A szerzetesek felváltva lépnek a dobokhoz, és meghatározott ritmusokat játszanak rajtuk. A lassuló, gyorsuló ütem valóban kiszakítja az embert a földi gondolatokból. A dobon kívül ez koreai jellegzetesség, három másik hangszer is van. Legfurcsább talán a nagy templomi gong, amelyet egy faltörőköshoz hasonlatos rúddal kell megütni. A templom ma egyfajta buddhista akadémia is. A szerzetesek éveket töltenek itt el, tanulva, meditálva. Hajnalban kelnek, és hosszú órákat elmélkednek. A kolostor azonban nem ezért lett kiemelten fontos minden koreai számára, hanem mert egy épületében őrzik az ország legnagyobb nemzeti kincsét.
Az eredeti helységbe természetesen nem engedtek be minket, ami mögöttem látható csak egy fénykép, de ez természetes is. Itt 81258 fatáblán ugyanis a buddhizmus legszentebb kéziratai találhatók, eredetileg a 13. században készültek, sőt, máig ezek ugyanazok a fatáblák. Az idő nem fogott ki rajtuk. A táblákon összesen 52.382.960 írásjegy található, mindegyikük hibátlan. A táblák egyforma nagyok, 70 centi szélesek, 24 centi hosszúak. Egyedül vastagságuk változik. Ami rajta van, aforizmák, prédikációk gyűjteménye összességében a koreai buddhista kánon. 1000 körül jegyezték le először, de ezek a táblák 13. századiak. Először a mongol fenyegetés elől menekítették a hegyek közé őket. A hely, ahol a táblákat tartják, a koreai tudomány csodája. Teljesen fából épült még a középkorban, és azóta sem mozdították innen a táblákat, csak egyszer. Azok több mint fél évszázada állnak ezeken a polcokon. Nem korhatnak, nem rongálódnak. Nem éri őket nedvesség. Az egész az épület különös tervezése miatt van, a levegőből érkező nedvességet a szellős épület részint átengedi, részint elvezeti. A kártevők rákcsálók, de még a szúk is kerülik a helyet. Hogy miért máig nem tudja a tudomány, a szerzetesek persze tisztában vannak vele. Ahogy azzal is, miért nem pusztult el a hely a koreai háborúban. A 70-es években a koreai kormány úgy döntött, jobb lenne egy modern, tűzbiztos, légkondicionált helyre vinni a nemzeti értékeket. El is szállították őket egy külön erre a célra épült, korabeli csúcs technológiával felszerelt helyre, ahol szinte azonnal korhadni kezdtek, vissza is kellett őket hozni ide. A mindennapi koreai buddhista persze nem kolostorban él, és nem meditál naphosszat. Akárcsak a keresztények, ők is világi emberek, de kötődnek a buddhista tanokhoz, akár egészen világias módon is, mondjuk a hasukon keresztül. Hiszen Koreában minden az étkezésről szól, miért a vallás ne szólna éppen róla? A templomi étkezés, a szerzetesi konyha ismét egyre népszerűbb az országban, mert nem csak egészséges, finom, hanem ahogy a szerzetesek mondják, fogyasztása már maga is utat jelent a megvilágosodáshoz. A buddhizmus egyik alapelve az erőszakmentesség, így természetesen a buddhista konyha egyik alapelve az, hogy húst semmiképpen nem használunk, hiszen élő lényt nem szabad megölni, a növények itt természetesen nem számítanak élő lénynek. Zöldségből viszont mindenféle van benne, és ha általában nem is olyan csípős, mint mondjuk a kimcsi, sok zöld fűszert használnak hozzá. A hatalmas bambuszürügyből készült leves és a zöld fűszeres lángos egyaránt nagyon finomra sikeredett. Hamarosan visszatérünk, egészen világi étkekkel. Átlagos utcarészlet Szöul belvárosában egymást érik az éttermek, Korea gyakorlatilag topzódik az étkezésben. A királyi konyhát kínáló elegáns éttermektől az egyszerű utcai étkezdékig minden szinten és minden árfekvésben lehet enni reggeltől estig, sőt még éjszaka is. Nem egy heti 7 napon át napi 24 órában nyitva tartó éttermet látni. És akkor még nem beszéltünk a piacokról, utcai etetőkről, na meg a nagymama főztjéről, ami azért itt is a legfinomabb. Eszter már 2,5 éve él Koreában, és nagyon egyértelmű véleménye van a koreaiak és az étkezés kapcsolatáról. Kórei mellett a japán meg a kínai konyha nagyon népszerű, de ha külföldi vagy, akkor valamiért rögtön azt feltételezik, hogy te szeretnél pizzát enni, esetleg francia vagy olasz étterembe menni. Amit én mindig sajnálattal veszek tudomásul, mert nem azért vagyok itt Koreában, hogy itt tegyek mondjuk olasz étteremben. Ami általában nem olyan jó, mint otthon vagy Olaszországban lenne. Csak a három étkezés az gyakorlatilag ugyanaz. Tehát, hogyha otthon esznek és nem mennek el valahova, akkor ez az alap, hogy van rizs és vannak különböző köretek, például kimcsi, egyéb zöldségek hozzá, valamilyen leves, halat is simán esznek reggelire. Igazából nincs különbség a reggeli, az ebéd és a vacsora között egyáltalán. Én nagyon szeretem ezeket a tésztás ételeket, mondjuk bibimbukszu. Ennek az a lényege, hogy tészta, csípős szósz, ami majdnem minden koreai ételem van, ilyen paprika alapú, és zöldségek. És akkor ezt az egészet így magának kevergeti össze az ember. Azért szeretem, bocsánat, ezt ennyire, mert ebben nincsen rizs. Egy kicsit nekem sok volt az, hogy gyakorlatilag reggel, délben, este van rizs, valamint az édességek nagy része is rizsből van, és meg az alkohol is rizsből van. Ennek persze megvannak a maga történelmi hagyományai is. Ki ne emlékezne Jongumre a palota égkövéből. A máig legnépszerűbb koreai kosztümös sorozatot hazánkban is elképesztő sikerrel sugározták.
de Magyarországon és persze Koreán kívül több mint 30 ország nézőit hódította meg az eszes és tiszta lelkű lány felemelkedésének története a Csoszonkorból. A történetnek pedig legalább a fele szinte kizárólag a főzésről szól. Igaz, koreai történész ismerőseink szerint a receptek nem voltak mindig tökéletesen korhűek, de kétségtelenül tükrözik a koreaiak elképzeléseit az ételekről és azok kapcsolatáról az egészséggel, gyógyulással. Ilona, aki történész és a koreai konyha ismerője egyben, így látja. A tradicionális koreai konyha a mai napig is a királyi konyhára vezeti vissza eredetét, amelyben az ételek nem csak az éhség csillapítására szolgálnak, hanem a betegségeket is gyógyítják, és nem utolsó sorban a gondosan megtervezett tálalás a harmóniára való törekvést fejezi ki. A híres királyi konyhát, amiben annó Jang-kim is főzött a királynak, a japán támadásban, amely Korea legtöbb középkori épületét elpusztította, lerombolták, és úgy el sem építették egészen mostanáig. Most viszont látványos külsőségek mellett nyitott meg az újjáépített Soju-bang. A táncelőadás persze Jang-kim történetét elevenítette fel, ahogy a ruhák is ismerősök lehetnek mindazoknak a millióknak, akik nézték a sorozatot. Videó üzenetben maga a Lee Hong-e is köszöntötte a konyha megnyitását. És persze a királyi konyha máig meghatározza a koreai konyha magasabb rétegeit. Egy igazán elegáns helyen máig azokat az ételeket fogyasztják, és ugyanúgy kis adagokkal, de sok egymást követő fogásban szolgálják fel, mint ahogy a királyság idején szokásban volt. Már másfél órája ülünk itt, és a felszolgálók, ha jól számolom, már a 15. tányérral fordulnak. Előre nem is tudtuk pontosan, hogy mi van a tányérokon, úgy kellett nekünk elmagyarázni. Egyet viszont pontosan tudtunk, hogy 150 évvel ezelőtt ilyen bőséges, ilyen változatos ételkülönlegességeket csak a királyi ház asztalára szántak, most már az egyszerű turistát is megkínálják vele. Egy átlagos, nem királyi étkezés persze sokban különbözik ettől, de sok mindenben azonos is vele. Nem, annyira nem különbözik, ugye itt is hús, például csirkét, marhát meg disznót esznek elsősorban, ez hasonló a miénkhez. Rizsből több van, viszont a csípős szószék is kicsit hasonló, tehát valamilyen paprikaszerű dolgot ők is használnak, ezért ők is paprikát használnak. A főételt mindig kis tányérokban felszolgált kiegészítők kísérik, mai tudásunk szerint úgy mondanánk egészségesek, sokkal több a frissen vagy savanyítottan felszolgált zöldség, mint nálunk, összehasonlíthatatlanul kevesebb viszont a szénhidrát. A kenyeret gyakorlatilag nem is ismerik, szénhidrátként szinte kizárólag rizst fogyasztanak, kevesebb a zsírban sült hús, és gyakorlatilag nincs sült krumpli, és jóval kevesebb a cukor. A húst is inkább ott helyben sütik. Ez a híres bulgogi, a koreai konyha egyik olyan terméke, amit még azok az európaiak is szeretnek, akik nem feltétlenül szeretik a tőlünk távoli tájak ízeit. A sütni való húst itt előre bepácolva, igen vékony szeletekre vágva hozzák ki az asztalhoz. Majd ott közösen sütik meg a vacsora résztvevői, nem csak ételnek finom, hanem közösségformáló élmény is. Hiszen a koreaiak szinte soha nem esznek magukban, az ételt általában megosztják, amitől az még jobban ízlik. Jangju-ban vagyunk egy hagyományos koreai étteremben, ahol mindenki az asztalnál ülve fogyasztja az ennivalóját. Akik háta mögé áll pillantanak, látják, hogy sok apró tálkában különféle ennivalók sorakoznak, és már megérkezett az első főfogás is. Itt mindenből egyszerre csak egy kicsit esznek, hiszen van úgy, hogy 15 félét is végig kell enni egy-egy étkezés során. Jól látszik, hogy a kisfehér tálkák egyikében, másikában ott piroslik a kimcsi is. És én sem húzom tovább az időn, jó étvágyat kívánok mindenkinek, és magam is csatlakozom a vacsorázókhoz. Szintén sok a kedvence a koreai konyha másik alapfogása, a bibimbap, ami persze inkább gyűjtőnév, sok mindent jelent, ami sok mindenből áll, készítése viszont rém egyszerű. Ismét egy terüly-terüly asztalkám előtt ülünk, az előttem látható rengeteg étel közül itt a fémtálban a bibimbap a mai ebédünk főfogása, amely Korea egyik legismertebb egytál étele.
Az alapelkészítési módja azonos, bár a hozzávalók váltakoznak régiónként, ami biztos, hogy különféle színű zöldségeknek kell benne szerepelnie, hiszen itt a színeknek is nagyon fontos jelentése van a harmónia elérése szempontjából. Biztos, hogy van benne répa, van benne tojás, spenót, itt a mi tányérunkban van még gomba, szezámmag is, középen hús, szósszal, és a tetején egy tojássárgája. Ahhoz, hogy ez fogyasztásra készen legyen, semmi más dolgunk nincsen, fogunk egy kanalat és összekeverjük, és már is ehető. Van viszont, amikor azzal lep meg a koreai konyha, hogy mennyire hasonlít ahhoz, amit itthon ismerünk. Ehhez Szöul egyik tradicionális piacára kell ellátogatni. Ahhoz viszont, hogy kezünkbe is kaphassuk azt a furcsa ételt, amit koreai vendéglátóink igazi különlegességnek tartottak, és már szinte csak itt a piacon lehet kapni, hosszú sort kell kiállni. Hiszen a sok elegáns európai és koreai stílusú étterem ellenére a szöuliak továbbra is nagy rajongói az utcai étkezésnek is. És amikor a sor végére érünk, és a kezünkbe kapjuk az olajban sült ingyenséget, meglepődünk. Sok mindenre számítottam, hogy Koreában furcsa ételeket fogok kapni, de az, hogy Korea kedvenc street foodja nem más legyen, mint a magyar tócsni, na az azért meglepett. Igaz, pálcikával kell lenni, és mellé szójaszószba mártogatott hagymát adnak, de akkor is ez tócsni. És finom. Máskor viszont a koreai konyha éppen különlegességeivel, furcsaságaival képezte el. Ebben az étteremben azért nem akárkit hoznak el. A koreai kísérőink szerint mi is csak azért kaptunk ide meghívást, mert étkezés szempontjából már félig meddig koreainak számítottunk. És így kaphattunk valami olyat is, amit általában a külföldiek nem szeretnek a koreai ételek közül. Életemben nem ettem még élő állatot, de meglepően finom. Egyáltalán nem kellemetlen az ízhatása, kicsit furcsa. A kanálba beletettünk egy élő, kicsike kis polipot. Tettünk hozzá egy kis szójaszószt, és most még egyszer megpróbálom. Az első finom volt, a második is az lesz. Azért kicsit fura, amikor az ember érzi, hogy roppan a foga alatt az állatnak a feje, és föladja a küzdelmet, de az ízhatás az mindenért kárpót. Az ételek legnagyobb része azért nem mászik le az asztalról, viszont van, ami ott van, minden asztalon.